Sziasztok! A mai nap egy hihetetlen helyre jutottam el, és teljesen véletlenül. És basszus, mindjárt meglátjátok mi az. Így van. Ez egy Apple múzeum. Ugyanis ezt tök random találtuk. Itt Prága kellős közepén konkrétan, és be is fogunk menni. Ezen a képen Steve Jobs motorját láthatjátok, amely egy 1966-os évjáratú BMW R60-as volt, amit előszeretettel használt, illetve előszeretettel motorozott rajta, mint ahogy a videón is látszik. Az Apple I számítógépet még Steve Wozniak tervezte 1975-ben, és egy évre rá elkezdték árusítani. Alig pár száz darabot gyártottak belőle. Ezt a típust természetesen körülöleli egyfajta kultusz, hiszen ez volt az első Apple számítógép, ami hivatalosan és kereskedelmi forgalomba került. Steve Jobsot 1985-ben kirúgták az Apple-től a gyenge Macintosh eladások ürügyeként, ugyanis gyakran kritikus hangnemben bírálta az akkori vezetősége. Ezek után Steve Jobs megalapította a Next nevű céget, akik első körben drága munkaállomásokat kínáltak eladásra, majd pedig kifejlesztettek egy operációs rendszert, ami bőven megelőzte a korát, és ez lett végül a Mac OS X alapja is. 1996-ra az Apple hatalmas bajban volt. Piaci részesedésük mindössze 4% volt a Microsoft és az IBM térhódításának köszönhetően. Bajban voltak az operációs rendszerek terén is, ezért 1996-ban elkezdtek tárgyalni a Jobs által alapított Next-tel. A tárgyalások sikeresek voltak, és az Apple felvásárolta a Next-et, ezzel visszakapták Jobs személyét, azonban ő nem fogadott el semmilyen pozíciót a cégnél, hiszen párhuzamosan más Apple-ön kívüli projektjei is sikerrel futottak. Azonban a változást a következő 1997-es év hozta meg. Ekkor az Apple abszolút mélyponton volt, az igazgatótanács lemondott, és Jobs a saját embereivel új igazgatótanácsot alapított, aminek természetesen így már Steve volt a vezetője. Csupán az a tény, hogy Jobs az Apple átszervezésébe kezdett, $13-ról $20-ra emelte a cég részvényeinek értékét. Az iMac volt az első igazán újkori Apple termékvonal, amit már egy az egyben Steve Jobs vezetése alatt kreáltak meg. A dizájnért ma is a cégnél dolgozó Johnny Ive lett a felelős, és a gépeket úgy alkották meg, hogy azok dizájnban kiemelkedők, feltűnőek legyenek. Steve Jobs olyan gépet akart, mely lehengerlően néz ki, barátságos, és egyben természetesen profitot is termel. Abban az időszakban még csak hasonló terméket sem csinált senki a színes gépházakkal, átlátszó burkolatokkal, egyedi dizájnnal. Az iMac mai napig megtalálható az Apple termékkínálatában. A
2000-es évek elején a színes gépeket száműzték a kínálatból, helyüket a fehér szín vette át, ami a mai napig megtalálható az Apple filozófiájában, gondoljunk itt akár az iPhone hálózati kábelére. A fehér színnel a letisztultságot, egyszerűséget próbálták jellemezni, ezért a 2000-es évek után a számítógépeket már csak fehér vagy szürke alumínium színben tudták megvásárolni a vásárlók. Az Apple 2001-ben jelentette be saját zenelejátszóját, az iPodot. Első körben nem örvendett túl pozitív fogadtatásnak a termék egyrészt ára miatt, valamint azonokból, hogy csak Mac számítógéppel és iTunes szoftverrel lehetett használni. Ráadásul az ára is borsosnak bizonyult a konkurens MP3 lejátszókhoz viszonyítva. Sok kritika érte a termékvonalat hiányos funkciói miatt, mint például az FM rádió, azonban ez lett az Apple első hatalmas sikere a hordozható eszközök piacán. Az embereket jobban érdekelte a dizájn és az egyszerű használat, illetve a legendás iPod reklámok is jól sikerültek, fiatalságot, lendületet sugározva. Ide kapcsolódik az ikonikus fehér fülhallgató, ami egy időben divatkiegészítőnek, státuszszimbólumnak számított. Az első iPhone-t 2007-ben mutatta be Steve Jobs, aki hatalmas reményekkel várta a bemutató napját közel 2,5 év fejlesztése után. Steve tudta, hogy olyan eszközt kreáltak meg, ami előtte még sosem létezett, bár azt nem gondolta abban az időszakban, hogy egy egész iparágat sikerül ezzel átalakítania. Voltak érintőképernyős eszközök azelőtt is, azonban azok nem az új begyet érzékelték, valamint felhasználói felületük is pontotlanabb, nehezebb volt. Ha visszatekintünk, Steve az Apple alapelveit figyelembe véve álmodta meg az iPhone-t, vele együtt az iOS rendszert, amit sokkal jobb volt használni az akkoriban uralkodó Windows mobile rendszernél. Mint ma már tudjuk, az iPhone lett az Apple eddigi legnagyobb sikere, ami egy egész iparágat változtatott meg teljesen. Most már el sem tudjuk képzelni az életünket érintőképernyős készülékek nélkül, holott a megjelenés pillanatában még sok vészjósló hang ítélte az Apple eszközét butának és hatalmasnak. A negatív hangokra természetesen sikerült rácáfolni, és több mint 10 év táblatából valóban láthatjuk, hogy ez a telefon valóban felkavart egy egész iparágat, megváltoztatva azt. Ezen a videón egy prototípust láthattok, ami nagyon különleges és ritka darab. Ezen tesztelték a készüléket megjelenés előtt, még iOS nélkül. Egy pár darab létezik belőle a világon, értéke akár több $100,000 is lehet.
Az első iPad-et 2010-ben mutatta be Steve Jobs. A bemutatót hatalmas várakozás előzte meg, ugyanis régóta pletykálták már az Apple táblagépének megjelenését. Az iPad ötlete már az iPhone előtt is tervezőasztalon volt, készült belőle rengeteg prototípus, de a végleges modell 2010-ben érkezett. A felnagyított iPodnak is nevezett tablet szintén hatalmas siker lett, azonban természetesen nem közelítette meg az iPhone eladásokat. Az iPad-et hivatalosan is a laptop és az asztali gép közé pozícionálták, elsősorban tartalomfogyasztásra. A mobil operációs rendszer miatt a mai napig sem tekinthető 100%-ban számítógépnek, bár az Apple a közelmúltban törekvéseket kívánt tenni ennek megváltoztatására. Na, úgyhogy köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, és megnéztétek velünk ezt a kiállítást. Ez iszonyú élmény volt, én még ennyi Apple cuccot egy helyen nem láttam. Úgyhogy lájkoljatok a videót, illetve ha szeretnétek a csatornát, kövessétek be. Bár utóbbi ugye nem kötelező, szóval csak a like kötelező. Köszönöm szépen, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! És akkor itt van a úristen, Steve Jobsnak volt egy öltözéke, mindig ugyanabban volt gyakorlatilag, és itt van az egyik cipő, ez a New Balance, amit hordott. A klasszikus garbója, ez a fekete, amit mindig hordott, illetve a Farmer, amit mindig hordott, akármi volt, ő mindig ugye ezt hordta, illetve a szemüveg, úristen, a szemüveg is, ha látszik. Hát nem nagyon sajnos, a garbó se, fekete. Szóval brutális. És az első iPad egyébként, az első iPad-et is meg tudjuk itt nézni. Amit még akkor jött ki az első iPad, amikor még Steve mutatta be. Illetve egy Jackie, ami Steve Jobs-é volt konkrétan. Így nézett ki egyébként, igen. Wow! Ez brutális. Így élőben látni.